Szápróbálom unalom közt, mégsem ember desperez. Ég szemétől hangor, ha annyi szépen elvedez. Völgyek, erdők és folyók, míg a hajtok hati ég. És örömet nyújt az élet, a természet értelé. Mindezekre semmi gond, bölcsőm ringatár, akar terjeszti ki.
S jutott eszembe számtalan szebbnél szebb gondolat, még állni látszék az idő, bár a szekér szaladt. S a kis szobámba toppanék, röpült felém anyám, s én csüktem ajkán szótlanul, mint gyümölcs a fán. Nem mindig a földön járjak, elmegyek a fákra árnak, állott tetőre kéménynek, füstjével az égig érjek. Állok a szálnapnak holnap, édesanyámnak ragyogjak. Állok a szálnapnak holnap, édesanyámnak ragyogjak. Tocsogjanak a latyapok, esőnek is beállhatok, és ha szélnek is elmegyek, szárnyasulhatnak a lelket. Állok a szállnapnak holnap, édesanyámnak ragyogjak. Állok a szállnapnak holnap, édesanyámnak ragyogjak. Játsszuk egy másikat is, mert az édesanyáról eszünkbe jut, hogy egész otthon hazafelé. És az talán kevésbé is, mert Serfőző Simonnak a verse, ő egy kossuthdias miskolci, Zagyvarékoshoz is köthető író-költő. És a másik vers talán számomra azért érdekes, egy a régi József Attila műsort, ha valaki hallotta, 92-ben mutattuk, 92-93-ban énekeltük ezeket a dalokat. Ez volt az, amit már elkezdtem középiskolában megzenésíteni, de nem tudtam megzenésíteni, de amikor elközelebbett a bemutató napja, akkor egyszer csak így jött, és utána sokat énekeltem édesanyámnak is. Karóval jöttél, nem virággal, feleseltél a más világgal, aranyat ígértél nagy zsákkal anyádnak, és most itt csücsülsz, mint fák tövén a bolond gomba. Így van rád, akinek van gondja, be vagy zárva a hét toronyban, és már sohasem menekülsz. Tejfog a kőben, miért maradtál? Miért siettél, ha elmaradtál? Miért nem éjszaka álmodtál, s végre mi kellett volna mond? Magadat mindig kitapartad, sebedet mindig elvapartad. Híres vagy, hogyha ezt akartad, s hány hét a világ te horond. Szerettél, magához kifűzött, bújdokoltál, vajon kiűzött. Győzd, amikor, ha ugyan győzött, se késed sincs, se kenyered. De vagy a hét toronyba zárva, örülj, ha jut tüzelő fára. Örülj, itt van egy puha párja, hajtsd le szépen a fejedet. Örülj, itt van egy puha párja, hajtsd le szépen a fejedet. Még nyílnak a bőrben a kerti virágok, még zöldel a nyárfa az ablak előtt, de látod amottan a téli világot, már hótakarák el a vércitemét. Még ifjú szívemben a lángsugarú nyár, s még benne virít az egész kikelet,
de íme sötét hajam őszbe vegyül már. A téldere már megüté fejemet. Elhull a virág, eliramlik az élet. Ülj itt, vesem. Ülj az ölembe ide. Ki most fejedet keblemre tevéd le. Holnap nem omolsz-e sírom fölébe. Ó, mondd, ha előbb halok el, tetemémre könnyezve borítasz-e szemfödelet, s rábírhat-e majdan egy ifjú szerelme, hogy elhagyod érte az én nevemet. Ha eldobod egykor az özvegyi fátyolt, fejfámra sötét lobogóul akaszt, én feljövök érte a síri világból az ég közepén, s oda leviszem azt. Letörleni véle könnyűimet, érted? Ki könnyedén elfeledét hívedet, s e szív sebeit bekötözni. Ki téged még akkor is. Szeptember szép szeme villan, kisasszony szoknyája lebben, felkelt ég gyöngylaknak ebben, az áldó belkív az ebben, felforrató körülötten, magára vonókig karja, kilép belőlem a lélek, csókolgatja a karja, lopja a szív a ruhánkat, kisasszony suhan az égen, felhőkben ragyog a lába, akinek két szeme kedves, sohasem nézzel utána. Lopja a szél a ruhánkat, szeretőkkel lemülettek, beteljesedik az álom, úgy csak elvárom mi ketten. Lopja a szél a ruhánkat, annyit szeretnék mondani, hogy ez Fábián Lászlónak a verse. Ő kárpátaljai Kossuth-díjasok, 70 éves korában kapta meg a Kossuth-díjat. És hogy most miért szólok? Azért, mert itt vagyunk a Györfi szobrok és alkotások között. És én énekeltem a Kócsagról, ami Berekföldön van. Tehát a víz, ez ott született ez a vers, tulajdonképpen, amikor Bárki Fábián ezt megírta, akkor ezt megzenésítettem, összeolvastuk, kiderült, hogy több strófáknál változtatok. Kiderült, hogy van olyan, hogy prozódia, én már nem tudok rajta változtatni, hogy nem teljesen ugyanez, mint a... Megőrzöm a kéziratát ennek, de minden esetre a Györfiekhez markánsan benne vannak, mert ez a öt kócsak, azt hiszem öt kócsak van Berekföldön, és egy vízzuhatag felett vannak, az elvágyódó, az élelmes, a szerelmes, ez mind ebben a talp. Benne van, Kalász Márton akkor volt 70 éves egyébként, az volt az alkalom, amiért összeértünk írók, és ez a vers megszületett. És a másik verse, Haza magasban, azt mondom, hogy
hogy a haza Petőfitől sem áll nagyon távol, és a haza az olyan, amit nem kell nagyon sokszor énekelni róla, vagy beszélni róla, de olyan, mint egy kis gyerek, amelyik majd felnő egyszer. Van hát szúzban a pusztalán, a rügy az avarral összeér. Bocsánat, a barkát szúzban a pusztalán, a rügy az avarral összeér. Az üvegé dermed ereken, jégszilánkokat visszavér, jégszilánkokat visszavér. A gyermekeset, új pici mély, rajta a szemelem szakad. Jut-e nagy gondot tőre áll, de magas van, menekült haza. Fogadsz el kegyetlen március, jövőre nem lesz ennyi sem, jövőre nem lesz ennyi sem. A gyermekesek oly pici mély, rajta a szerelem szaga. Jut-e majd gondot őre áll, de magasban menekült haza. De magasban menekült haza. A gyermekesek oly pici mély, rajta a szerelem szaga. Jut-e majd gondot tőle áll, de magasban menekült haza. De magasban menekült haza. Egy gondolat bánt engemet. Ágyban várnád közül. Lassan hervadni el, mint a virág, melyen titkos féreg fogarák. Elfogyni lassan, mint a gyertyaszál, mely elhagyott üres szobában áll. Ne éjhalált adj Istenem! Ne éjhalált adj én nekem! Legyek fa, melyen villám fut keresztül, vagy melyet szélvés csavar ki tövesül. Legyek kőszírt, mint a hegyről a völgybe, eget földet rázó mennydörgés dönt le, ha majd minden rabszolga nép, jármát megunva síkra lép, pirosló arccal és pirosló zászlókkal, és a zászlókon eme szent jelszóval világszabadság! És ezt elharsogják kelettől nyugatig, a zsarnokság velük megötközik, ott tessem elé! A harc mezein, ott folyjon az ifjúi vér ki szívemből, s ha ajkam örömteli végszava zendül, hadd nyerje el azt az acélvizöreg, a trombita hangja, az ágyudöreg, a holttestemen át fújó paripák szárkódjanak a kivívott diadalra, s ott hagyjanak engem összetiporva, ott szedjék össze elszórt csontomat,
Ha jöjj majd a nagy temetési napon, ünnepélyes, lassú, gyászzenével és fátyolos zászlók kíséretével a hősöket egy közös sírnak adják, kik értet haltak, szent világszabadság. Thank you.
mit a harsok dobperek, kész a csatára a sereg, előre! Sűrít a golyó, cseng a karf, ez lelkesíti a magyart, előre! Föl a zászlóval magasra, egész világ hadd láthassa, előre! Hadd lássák és hadd olvassák, rajta szent szó van, szabadság, előre! Aki magyar, aki vitéz, az ellenséggel szembenéz, előre! Mindjárt vitéz, mihely magyar, ős az Isten, egyet akar, előre! Véres a föld a lábam alatt. Lelőtték a pajtásomat. Előre! Én se leszek rosszabb nála. Berohanok a halálba, előre! Ha lehull a két kezünk is, ha mindnyájan itt veszünk is, előre! Hogyha el kell veszni nosza, mi vesszünk el, ne a haza, előre! Én a szemfedő lakott a rándor, helyfül is elpetőt is ándor, Március zárkos fényben, sok a zászlós tűz a vérben, napja felnőtt fény, sírodat rázom, szólj még egyszer, az a hadságú. Napja felnőtt fény, sírodat rázom, szólj még egyszer, az a hadságú. Üvejét veszni bunk a parlam, kegyről mint kóra dalom, Thank you.
harcolék szabadság, és láncba verve lábam és karom. Világosság téged szomja az állap, s mint vakantok föld alatt lakom. Mikor üt a megváltás órája? Mikor üt a boldog óra már, melyben újra szabad léget szívok, s újra rám sütsz fényes napsugár? Lenn az élők nagy koporsójában, a börtönben így sóhaj darab. S már az Isten tudá hányadikszor, hiszen olyan régi, régi, régi rab. Vagy tám még csak egy pár kurta napja, hogy a sírnak testvérébe bújt? Nagy művész a fogság szenvedése. Minden órát századokra nyújt, nem napok, nem. Évek folytak el már, amióta ide vettetett, hosszú, kínos évek, míg fölvésték homlokára sötét neröket. S fejét már régen a szegény rab bilincsével zúzta volna szét. De egyetlen társa a reménység. Megragadta fölemelt kezét a reménység, hogy ő még szabad lesz, múljék itt bár éltének fele, hátra lévő megmaradt felét az édes szabadságban tölti le. És ezért várt. És ezért nem zúzta bilincsével szerte szét fejét. Várva várt, s a lomha évek száma feje fölött meggyülekezék. S jött. Jött a végén a holló sereg. Végre jött egy szép fehér galamb. Jött a drága hírnek meghozója, hogy utolszor van ma ott alam. Nyílik, nyílik ím a börtön ajtó. Leveszik kezéről a vasat, fölsikolt, és összeragy. Örömében szíve meghasad. Y'all.
hűséget, jóban elved élni. Ne engedd a madarakat félni, a hűséget, jóban elved élni. Az álmokat este megalázni, almafákat áprilisba fázni. Aki állva arca sír az égre, takarj szemét állat a szemére. Tanulj könnyed sebet, jaj, szeretni. Valakinek ember tud elmenni. Aki állva arca sír az égre, takarj szemét állat a szemére. Tanulj könnyed sebet, jaj, szeretni. Valakinek embernek kell lenni. A perceket ne engedd megállni, ablakokat örökre bezárni. Csillagfényű éjszakákra lőni, fényeket lindákkal benőni. Ameddig a válad éde vérje, vigyázz minden virágtalan sírra. Vigyázz minden társtalan magányra, ember glóriára. Aki állva arccal sír az égre, takarj szemét állat a szemére. Tanulj könnyed sebet, jaj, szeretni. Valakinek embernek kell lenni. Aki járva arca sír az égre, takarj szemét állat a szemére. Tanulj könnyed sebet, jaj, szeretni. Valakinek embernek kell lenni. Mint vagytok otthon, Pistikám? Gondoltok-e úgy néha-néha rám? Mondjátok-e, ha estebéd után beszélgetésnek meghitt és vidám? Mondjátok-e az este óráinál? Hát a mi Sándorunk vajon most mit csinál? És máskülönben hogy gondolkodtok? Tudom, sokat kell fáradoznotok. Örök törődés naptok, éljetek csak, hogy szőkecskén megélhessetek. Szegény atyánk, ha ő úgy nem bízik az emberekben, jégre nem viszik. Mert ő becsületes lelkű, igaz, azt gondolá, hogy minden ember az. S e hitének áldozatja lett, elveszte mindent, amit keresett, szorgalmas éltevelítékének gyümölcseit most már sem nézti meg. Miért nem szeret engem úgy Istenem, hogy volna mód sorsán enyhítenem? Agnapjait fáradást túlén, mély édes örömest fölmenteni. Ez fáj nekem csak. Nyugodt éltemet most egyedül ez keseríti meg. Tégy érte mindent, míg tenni bír erőt. Légy jó fiú, és gyámolítsa őt. Vedd vállaidra félig terheit, és meglásd, öcsém, az Isten megsegít. És anyámat, ezt az édes jó anyát, ó Pistikám, szeresd, tisztelt, imádd. Mi ő nekünk?
Azt el nem mondhatom, mert nincsen rá szó, nincsen rá fogalom. De megmutatná a nagy veszteség, ha elszólítaná tőlünk őt az ég. Néhány sorra, érdem most öcsém, én a vidámság hangját keresém, s akaratlan ilyen fekete lett gondolatjaimnak menete. S ha még tovább fonnám-e fonalat, szívem repedne a nagy kín alatt. Más levelem majd több lesz és vidám. Isten megáldjon, édes Pistikám! És most megnézzük, hogy a 20. század elején, hogy múladott az ifjúság a Várjai Bodegába és környékén Emőt Tamás versével. Vár az ég, minden útja, vidám ég és mutatta, vár az ég, Bodegában, de négyre párhozta. Csodát a látására, a lányok éve voltos, akkor is sebegem át, a lelk is látom voltos. Ó, komor és irakar ér, kezünkre megtöbb ancsó, vár az ég, Bodegában, az Isten sebegcsó. Ó, kort és hiatal ér, kezünkre meg sem van csúr, már a négy kollégámat, az Isten se garancsúr. Mi lesz, mivel összekkel, hajnali őt a szaktán, fiúk, mi lesz, mi lévünk, a jó szaladás hangján. Már a négy kollégámat, nem mindig elcsavítni, utolsó ingyen érzik, egy-két rátok a vízni. Kóport és hiatal ér, kezünkbe megy a pancsúr, már a régi kollégámat, az Isten se pancsúr. Kóport és hiatal ér, kezünkbe megy a pancsúr, már a régi kollégámat, az Isten se pancsúr. Már a régi kollégámat, látszok át a túlból, hajtunk egyszerűen, többi a bőnyőn úton. Oborba és fejében, kíváncsi könnyen bónán, lányába sírva szintén, szülik szerelmes gyógyán. Kókort és hiatal ér, kezünkbe meg a koncsón, már a végig kölegában, az Isten se koncsón. Kókort és hiatal ér, kezünkbe meg a koncsón, már a végig kölegában, az Isten se koncsón. Csokonai Vitéz Mihály, búkergető, ha szívhatok borocskát a gondjaim, csúcsulnak. Hát ki boldogabb halandó, mint aki nem sóhajtoz, ki boldogabb magamnál helyvízivók. Besűrű pocsolyába folyik világtok, szép volt a filétas ifjú, szerelems dalok barátja, de béka maudra zengett, csigaként tudott szeretni, bámulsz-e, vízivó volt. Hely, vízi szár, besáros elvétes világtok, kancsót fiú, veszendő az élet, s előlünk, mint egy palacbor elfogy, hát kurta napjainkból, hányat lelopnak a búk. Minek bokrosítsam a bajt, miért fogyasszam életem, míg a góhér virágzik? Iszom, ha szívem örvend, iszom, ha bánat éri, s ha szívhatok borocskát a gondjaim, csocsolnak. Terjed titokban,
sápad a tőkevédből, és bíbor pedig hullanak az égből. Tűzsillagok, sápad a tőkevédből, és bíbor pedig hullanak az égből. És túlom, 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 de üldözők helyett találni, kerítik, mint tüzes virágot. Egy lánykat éltre hullemez cserél, a hát a lába, a lába még fehér, s a rossz zenék is lelke fellebeg, s oly szürke, mint ott fenn a felleget. Fiúk golnak és parázslanak, az ajukon ügyetlen szép szavak, duzzasztja lelkük sok kicsin siker, s nyugodtan ölnek majd, ha öldik el. Lehetnének talán még emberek, hisz megvan bennük is csak szentelek. Az emberséghez méltó értelem, mondjátok hát, hogy nem reménytelen. Lehetnének talán még emberek, hisz megvan bennük is csak szentelek. Az emberséghez méltó értelem, mondjátok hát, hogy nem reménytelen. Hiszen ez volt az első alkalom, hogy ezt így együtt bemutattuk, majd véleményeket meg utána biztos elmondják a kávéházba, engedjük is.
és a másik, a kettő az egyben lesz. Három költő fog ebbe a dalba, két dalba szerepelni, de azt mondjuk, hogy le fogunk hozzájönni, hogy szerintem. Vagy ne üljünk, nem tudjuk. Ha megengeditek, akkor leüljünk. Azt mondtam, hogy három, ki ez a három költő, nem is tudom. Petőfi Sándor az egyik. Érdekes egyébként, ez egy emblematikus verse, rövid verse. Petőfi Zoltán is írt hasonlót, egészen másképp ért, és nyomasztotta a tehet, és nem tudott felnőni, és nem tudott olyan lenni, mint az apja. A másik Bihariak vagyunk, Biharba jöttünk, Csoli Daróczi Józsefnek van egy szép verse a Magyarország. És ez azért érdekes, mert ez cigányon írozott, és Vörös Sándor lefordította. Bár a darab, hát igen, tehát hogy az eredeti milyen volt, nem tudom, a nyelvet nem beszélem, de mi így a kettőt összetettük, mert úgy gondoltuk, hogy mind a kettő hasonló gondolatokat táplál. Szabadság, szerelem, a kettő kell nekem. Szabadság, szerelem, a kettő kell nekem. Szerelemért föláldozom az életet, szabadságért föláldozom szerelmemet. Szerelemért föláldozom az életet, szabadságért föláldozom szerelmemet. Magyarország, te szent nagy békesség, ellen élettől dagad. Van kenyered, sok vizet elég, mégis téhezik, sok szerint fiad. Téhezik kenyérre, téhezik vészet, téhezik nagyon. Szabadságért feláldozom szerelmemet.